csak anyagirén vagyok, és egy komoly csípőízületi gyulladásom van. Körülbelül már 8 vagy 9 éve, vagy volt, bocsánat, és most megszabadultam ettől a betegségtől. Eddig az is gond volt, hogy hogyan tudok menni, mert csak sántikálva tudtam. Nagyon nehéz volt lehajolnom esetleg, vagy lépcsőt járnom, és most viszont ezután, amik történtek ma este velem, simán nyugodtan sántikálás nélkül tudok menni. És dicsőség az Úrnak. Sőt, esetleg így is fel tudom emelni, mert ez is nehézség volt, és a lépcsőjárás ezért okozott különös komoly problémákat. Hú, nem is lesz. Ja, és lépni sem nagyon tudtam. Most már viszont ez is megy. Hát igen, ennyit számít az. És mutasd meg, hogy le tudsz hajolni, Ennyit számít az, hogyha az ember... és hogy szögdelni is tudsz. És azt is tudok, így van. Mindez eddig nem sikerült. Fú, de most már igen.